Sziasztok! A mai epizódban egy menetjavítási technikát mutatok be nektek. A minikotron az elektromos kapcsolókat és biztosítékokat egy csavarozott fedélen keresztül lehet elérni, melynek a rögzítése kezd tönkremenni. Normál esetben illene 5-8 menetnek lenni egy kapcsolatban, mint egy anyacsavarban, ehhez képest itt 3 mm vastag lemezben van a menet. Ezek M8-as csavarok 1,25 mm-es menetemelkedéssel, tehát a lemezbe alig jut 2,5 menet, az anyában pedig körülbelül 5 menet is van, így nem csoda, ha már második meghúzásra megszakadnak itt a menetek. Gyárilag hegeszthettek be volna a lemez mögé anyákat, és akkor most nem lenne semmi gond. Amivel a javítás készülni fog, az az itt látható szegecsanya. Hasonlóan működik, mint a popszegecs, és beépítés után így fog kinézni. Kívülről perem tartja, belülről pedig a meghúzáskor a lemez köré domborodó rész fogja tartani. A javítás első lépésében a meglévő furatokat a szegecsanya külső átmérője fúrjuk fel, ami M8 esetén 11 mm-es furatot jelent. Ilyen helyen fúráskor vigyázzunk, hogy ha a fúró megszalad a végén, ne sértsük meg a gép elemeit, elektromos alkatrészeit. A forgács itt alul kihullik, arra is érdemes gondolni. A szegecsanya meghúzása a menetén keresztül történik, először a karok nyitott állásában feltekerjük a tüskére a szegecsanyát. Majd a furatban ütközésig összenyomva a szerszám karjait kész a menetes betétünk. Végül a középső kar segítségével a tüskét kitekerjük. Most pedig nézzük meg a többi furat javítását is, hiszen ha eddig 2 már tönkrement, a többi is hamarosan követné, inkább most neki készülve legyen, mind feljavítva. A burkolat felhelyezésével a munka elvégzettnek tekinthető. Egy dolgot érdemes még kiemelni, hogy a szegecsanya külső peremének a vastagsága el fogja tartani a lemezt. Ez bizonyos helyeken beázás vagy portömítettség miatt lehet probléma is, ezért erre is kell gondolni. Viszont egyúttal a videó végére is értünk, úgyhogy én köszönöm a figyelmet.